Tehát, hogy mennyire kontrollálom a valóságomat, mennyire foglalkozok azzal, amit változtathatok, és mennyire foglalkozok olyan dolgokkal, amikre nincsen hatásom. Hogy ő képes legyen arra, hogyha hoz egy döntést, amelyet ki tudjon tartani, legyen neki belső ereje ehhez. És a sok gyakorlás következtében kialakult egy olyan ösztönösség, hogy akkor már te már bármilyen helyzetben tudtál reagálni. Az emberek maguk kell rájöjjenek, hogy ezt kézbe kell venniük az életükben, mert az élet nem kényszeríti erre. Rövid távú memóriám, ugye ez egy korlátos dolog. Létezik, hogy ennek az egy gyakorlásnak nem az a lényege, hogy te hány számot jegyzel meg, hanem az élet összes területére visszahat az az erő, amit ezzel megszerzel? Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz podcast, ahol, amint már tudjuk, keressük az igazságot és az erőt a cselekvéshez, mert hiába van igazunk, ha nincsen erőnk, hiába van erőnk, ha nem találjuk meg azokat a támpontokat, amire a lábunkat lehelyezhetjük, és ami alapján elkezdhetünk cselekedni, és hiába tudunk mindent, ha nem tesszük a dolgunkat. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy mi az a közösség vagyunk, akik a cselekvéshez keresik azokat a támpontokat, ami alapján ezt meg tudják tenni. Ma is egy nagyon komoly témával jövünk, mert a mentális erőnek a miben léte, a mi mentális erőnk állapota, annak az edzése és a javítása lesz a téma, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat Hajdú Zoltán, aki hozzám ugye közel áll azért is, mert Csíkszereda szülöttje, mint én, kicsivel fölöttem levő generáció, és az egész életútja körül forgott. Ő egy nagyon komoly sportember volt, tehát a sportok átszőtték az egész életét, és átszövik a mai napig is. És közgazdászként, HR szakemberként kifejezetten azzal foglalkozik, hogy a csúcsvezetők, az egyének és a szervezetek, tehát csoportok és csapatoknak a teljesítmény maximalizálással, ami csak ki tud jönni belőlük, hogy azt hogyan lehet összerakni. Ennek ő a coacha, a trénere és a szakértője Magyarországon, olyannyira, hogy a magyar futballválogatott mentál trénere volt több éven keresztül Marco Rossi mellett, egészen a közelmúltig, tehát 2 hónappal ezelőttig ő ezt a pozíciót betöltötte, ameddig volt is ilyen pozíció, mert nem szokott ilyen lenni a magyar foci válogatottban. És erről szeretnék ma beszélni vele, egy olyan szakemberrel, akinek tényleg erről szól az élete, hogy köszönöm, hogy itt vagy, Zoli. Hello, Imi. Hogy miért fontos nekünk ez? Kicsit értsük meg ezt a mentális erőt. Miért fontos ez minden egyes embernek? Milyen állapotban vagyunk? Ugye valahonnan induljunk innen ki. Ahogy a 21. század milyen hatása van erre, de mi ez egyáltalán? Most az jutott eszembe, hogy a 21. század mondhat, hogy a kényelem korszakát éljük, ami mentális erő gyengítő. Tehát ezért gondolom azt, hogy felértékelődött a mentális erő. Tehát az, ami ezelőtt 100 évvel adott volt, mert az emberek olyan nehézségeket kellett megoldjanak, első világháború, második világháború, még a mi apáink is egész komoly nehézséget kellett megoldjanak, fokozatosan egyre jobb lett az élet, egyre kényelmesebb lett az élet, és az emberek egyre jobban elpuhultak. Eszembe jutott az a mondás, hogyha biztos hallottad, hogy nehéz idők erős embereket szülnek, erős emberek jó időket alkotnak, jó idők puhány embereket hoznak létre, és puhány emberek meg rossz időket hoznak. És én azt gondolom, hogy most pont a rossz időkben vagyunk, úgyhogy ezért gondolom azt, hogy felértékelődött. Mi ez? Hogyha nagyon össze akarnánk foglalni, mire jó a mentális erő, hogyan dolgozik, hogyan ismerjük fel, mire használja egy átlagember? Tehát mindenkinek fontos ez, de hogy értsük ezt jól. 2 kérdést tettél fel, kezdem a mi ezzel. Tehát nincs mentális erő önkontroll nélkül, nincs mentális erő céltudatosság nélkül, nincs mentális erő érzelemszabályozás nélkül. Amit én használok, az egy nagyon jó angol modell, sportolók, futballklubok és vezetők használják, ez a 4C modell, mindjárt kifejtem, hogy miről van szó. A lényege az, hogy a mentális erőt 8 komponensre írták le. Ez első a kontroll, tehát hogy mennyire kontrollálom a valóságomat, mennyire foglalkozok azzal, amit változtathatok, és mennyire foglalkozok olyan dolgokkal, amikre nincsen hatásom. Ott megy el az embereknek általában az ereje,
olyanokkal foglalkoznak, amire nincs hatásuk. A második az érzelmi kontroll, hogy mennyire tudom szabályozni az érzelmeimet, amikor kritikus helyzeteket élek át, ezért jó, hogyha megmérettetem magam. Erről majd beszéljünk. A harmadik része az a céltudatossághoz kapcsolódik, és az elkötelezettséghez. Tehát, hogyha én célokat tűzök ki, vajon kitartok-e? Rengeteg bukásom volt nekem is személyesen annak köszönhető, hogy váltogattam a céljaimat, és nem tartottam ki egy cél mellett. És utána jön az 5. és a 6., hogy mennyire vállalom a kockázatokat, tehát hogy állok a kihívásokhoz. A 6. meg az, hogy mennyire tanulok ebből. Tehát a bukásaimból mennyire tanulok, hogyan kezelem a bukásaimat, és a komfortzóna elhagyásakor milyen szövegekkel biztatom magam, stb. És a 7. és a 8. az, hogy milyen az önbizalmam. Tehát az, hogy saját képességeimbe, erőmbe tudok-e bízni. Egyáltalán tudom-e az, hogy mondjuk a Strength Finder jut eszembe, hogy megvan az a 4-5 tulajdonságom, amiben mindenképpen bízhatok. Tehát nincs semmi baj, mert az nekem megvan. Tehát adott. És ami még egy nagyon fontos, hogy mennyire bízhatok a csapatban, amelyiknek én a része vagyok, a közösségben, ott tágabb, szűkebb támogatóimba, hogyan tudom őket befolyásolni, hogy segítsenek nekem, amikor baj van. Nem fogunk ezen átmenni, mert ugye ez egy egész napos tréning, és utána ez egész napos tréning az ugye több hónapos gyakorlást és odafigyelést igénylő életmódváltáshoz tud vezetni. Inkább arra kanyarodnék vissza, hogy ebből az látszik, hogy ez egy olyan fajta, ha le akarnám valahogy desztillálni ezt, akkor azt mondom, hogy ez egy nagyon tudatos életvezetés, ami azt jelenti, hogy valakinek képesnek kell lennie arra, hogy elkezdje önmagát megfigyelni, és utána önmagát ugye, úgy összerakni, hogy ő képes legyen arra, hogyha hoz egy döntést, amelyet ki tudjon tartani, legyen neki belső ereje ehhez, kvázi irányítani tudja. Tehát olyan ez, mint hogy van nem egy 6 lovas kocsit, hanem egy 100 lovas kocsid, ugye 100 ló van bekötve, mindenféle erőnk visszaható, mindenféle, tehát sok mindenből állunk, nagyon komplex rendszer az ember, és ezeknek a gyeplői összeállnak, és akkor te megtanulod azt, hogy te fogod ezt az egészet, és oda viszed, ahová te akarod. A házasságod esetében is, a barátkozásod esetében, a étkezésed esetében, az egészségednek az egyéb vetületei, a mozgásod, a munkahelyi dolgaidnak a kezelése, ha vállalkozó vagy munkavállaló vagy, akkor abban az esetben is. És ez körülbelül én így desztillálom magamnak, és ez egy kicsit úgy tűnik, mintha ilyen nagyon kemény lenne az ember, hogy például mondtad az érzelmi kontrollt, igaz-e, hogy nem azt jelenti, hogy te aztán teljesen leszárítasz mindent, és az élet élvezhetetlené válik, mert egy ilyen kontrollmániás leszel, hanem ebben van egy élvezet is, hogy te fogod azt a sok gyeplőt, és sose fog úgy történni minden, ahogy te akarod, mert mindig lesznek benne problémák, csak azt mondod, hogy na, a következőkor jobban csinálom, még így is. Tehát, hogy áll össze a te fejedbe ez, amit én mondok, hogy barátkoztassuk az embereket azzal, hogy ez nem valami olyan lesz, hogy aztán soha többé. Nem, abszolút. Tehát az jutott eszembe most, amit a tudatosításról mondtál, hogy az csak az első lépcső. A második lépcső az, hogy én ezt ösztönösen tudjam csinálni. Tehát most a karate edzéseim jutottak eszembe, hogy legelején, amikor a mestereink tanították a technikákat, totál le voltunk lassulva. Tehát úgymond a székely gyerekek egész jól verekednek ösztönszerűen, de amikor elkezdtünk tanulni, akkor meg kellett figyelnünk a pozíciókat, lábtartás, csípőtartás, mindenfajta dolog. Annyi mindenre kellett figyeljél, hogy már nem tudta semmit szinte mozogni, és a sok gyakorlás következtében kialakult egy olyan ösztönösség, hogy akkor már te már bármilyen helyzetben tudtál reagálni, és nem kellett átgondolja, ja, most azt a pozíciót fogom, és most így kellene ütnöm, vagy valami egy versenyen. Tehát ez a lényeg, hogy tudatosodás, az csak az első lépés ahhoz, hogy ha én magasabb szintre akarok jutni. Tehát most mindenkinek van mentális állóképessége, pont. Tehát ez az emberek... Valamekkora. Persze, hogy van. És akkor azt mondja, hogy de nekem gondom van az életemben, hogy már az 5. munkahelyet változtatom 2 év alatt. Mi lenne, hogyha én megvizsgálnám egy ilyen teszttel, vagy egy beszélgetéssel, hogy én hogy állok a kitartáshoz? Vagy milyen az elkötelezettségem? Vagy egyáltalán milyen a célállításom? És akkor lehet, hogy egyáltalán
tényleg jól csináltam azt, hogy váltogattam a munkahelyeket, mert nem volt letisztázva az, hogy mi nekem a célállításom. Abban a pillanatban, amikor ez a célállítás megtörténik, stb., akkor utána én már egy nyugodt, az, amit te mondtál, hogy nem kell ezt állandóan kontrollálnom magam, hiszen pont ez a lényeg, hogy egy flowja legyen az egésznek, egy természetszerű, és azokat a bizonyos lovakat élvezettel tudjad lovagolni. Itt ugye állandóan felmerül a csatornán is, az én előadásaimban is, a könyveimben is az, amiről most végső soron beszélünk, hogy olyan világot élünk, ahol a életmódunk, amit mondta az elején, hogy most kényelmes életet tudunk élni, nem kötelez, nem visz bele, nem kényszerít a legkülönbözőbb nehézségekre, ami edzené ezt. Tehát mesterségesen kell megszereznünk. Tehát milyen érdekes, hogy rá kell jönnie minden embernek, hogy bizony, ha ő nem tud elköteleződni, ha ő ide-oda szél, ha sorra nem sikerülnek dolgok, ha önbizalom hiányos, akkor valahogy neki saját döntésből kell erre az útra rálépni, mert az élet maga régen muszáj volt lovat befogni, disznót vágni, fát vágni, nehéz fizikai munkát végezni, ott hozzáerősödtél ehhez, és azt mondták, hogy 12 órán át kell, vagy a kapálás az ugye nem olyan volt, hogy kimentél és egy kicsit kapáltál, mert akkor a kerted volt, mint ez az asztal, hanem heteken át reggeltől estig. A heteken át reggeltől estig ugyanazt a monoton munkát végezni, oda azért kell egy bizonyos, hogy ne bolondulj meg, hogy ne őrülj bele, hanem hogy derűsen tud csinálni azt, ami több héten át tartó monoton munka, meg kell találni benne, tehát ott az élet átdesztillálta, és a maga az élet hozta meg ezt a belső erőt, meg az alkalmazkodó képességet is, hogy hogyan kell ezt megoldanom, hogy ne bolonduljak meg. És akkor összeálltak, és akkor beszélgettek az emberek, meg néha az egy transz, egy meditációs állapot a kapálás, csak ezt már nem tudják. Azt hiszik, hogy az valami nagyon szörnyű dolog volt, de hát nem lehetett 3 hétig kapálni, csak úgy, hogy azért egy ilyen flow-ba vagy. Úgy eszembe jutottad, mert ez elég brutális volt, amikor a nap sütött, és így mondjuk 6 órát kellett kapálni, ilyen kilométer hosszú sorokat. Akkor valóban nem értettem én sem ennek a lényegét, de van ebbe egy dolog, hogy egy adott pillanatban valóban még egy mai ésszel már flowként is le lehet ezt írni, akkor nem volt olyan egyszerű ezt megtapasztalni. De átkényszerített az, hogy muszáj volt megcsinálni, és úgy tudod a flow-t elérni. Tehát oda akartam kiukadni, hogy ugye mennyire fontos, hogy az emberek maguk kell rájöjjenek, hogy ezt kézbe kell venniük az életükben, mert az élet nem kényszeríti erre. Igen. Nincs mit csinálni, magyarul mag kell kereszt magadnak valamilyen sportot. Én ennek vagyok az egyik hívője, mert hogy tudod ma magad kényelmetlenségekkel körbevenni? Tehát ugye most, ha tudományoskodni akarnék, akkor mondanám, hogy az agyunk az alakul. Neuroplaszticitásról írnak már 20 éve. Minden nagyon komoly tudós leírja, hogy az agyunk alakul, nem kell abba beleőrülnünk, hogy nekünk nincsen tehetségünk, mert rengeteg képességet meg lehet szerezni. Bebizonyították 2014-ben japán pszichológus, hogy még az abszolút hallás, amit azt gondoltuk, hogy az csak 10 000 embernek, 10 000 emberből egynek van, az is előidézhető 1 éves gyakorlással. Lehet, hogy hallottál róla, majd elküldöm a szerzőt is. Tehát képességek alakíthatók, csúcsképességek. Alakíthatók a csúcsképességek. Pont erről szól a csúcs teljesítménynek a nagy szerzője, az Erikson, aki leírta teljesen, ennek egy egész protokollja van, hogy a célzott gyakorlás, a deliberate practice angolul, hogy az milyen dolgokat tud indukálni az agyban, magyarul új idegi kapcsolatok jönnek létre, sőt, új agysejtek is jönnek létre, hogyha valakit ez érdekel. Felnőtt korban is? Még felnőtt korban is, ami és ez nagyon jó, hogy beosztod a felnőtt kor, például a zenei hallásnak az előidézését, és kevesen ismerik ezt a kísérletet, azt 24 gyerekkel csinálták meg, 2 és 6 éves gyerekekkel. Naponta gyakoroltak fél éven át, a 6 éveseknek már 1 év kellett, 5x5 percet. Tehát 5x5 percet bizonyos akkordokat kellett nekik megkülönböztetni, és utána mind a 24 gyereknél előállt az abszolút hallás, ami egyszerűen lehetetlen kategória volt addig. Tehát ez egy egész komoly áttörés volt, és ez mit mutat? Az, hogyha valamiben azt gondoltam, hogy tehetségtelen vagyok, vagy úgy születtem, mert azt úgy zenei hallása, ugye ezt mondják? Így van.
Ezt én most már nem fogom biztos 50-valahány évesen kialakítani, de a gyerekemben, ha én szeretném, a 2 éves vagy 3 éves gyerekemben, vagy 5 éves gyerekemben még kialakítható. Ennyi. Tehát magyarul kell nekünk környezeti hatás, ahhoz, hogy erről szól az epigenetika, ahhoz, hogy a neuroplaszticitást tudjam én használni, amire szeretném. Kulcsszavakra akarok visszatérni. Az egyik ilyen kulcsszó, amit említettél, az a hogyan tudunk magunknak kényelmetlenséget előállítani. A komfortzónán kívüliségről is sokan hallottak már. Miért nincsen a komfortzónán belül mentális megerősödés? Miért csak a kényelmetlenség által edzhető a mentális erő? Ez is egy nagyon jó dolog, amit mondtál, mert a másik kísérletükben meg számmemóriát teszteltek az átlagembernél és azoknál, akik részt vettek az Eriksonéknak a kísérletében. Ott arról volt szó, hogy egy átlagember, azt tudod, hogy mennyi számot tud megjegyezni? Tehát ha én most mondok neked számokat, 7 darab számot 100%-os meg fogsz tudni jelezni. Én 11-ig tréningeztem egyszer magam, mert az már ott már egyre nehezebb. Az ő egyik kísérleti alanya semmilyen előtréning nélkül került az Eriksonhoz, 6 hónap után 40 számot tudott visszamondani. Tehát most képzeld el, hogy lediktálnék neked, így most mondanék 40 számot, és abból ez már nagyon komoly teljesítmény. Eljutották ezt odáig, ez 2010-es történet, ma már a világbajnok, aki meg tudja ezt jegyezni, 300 számot fog visszamondani neked. Tehát hihetetlen, hogy miket lehet előidézni. 300 számot gondolod el, hogyha most végig sorolnak, hogy ezt idézd fel. És ez mit mutat? Hogy a rövid távú memóriám, ugye ez egy korlátos dolog. Tehát az átlag ember 7-8 számot tud megjegyezni, de én tudom aktiválni gyakorlással ahhoz, hogy a hosszú távú memóriámat is segítségre hívjam, mert ezeket a brutális memória teljesítményeket csak úgy tudod elérni, hogyha valamilyen asszociációkat használsz. Tehát valamilyen memóriafogasokat, stb. Ez egy hosszú, nem megyek ebben most bele. Akit érdekel, valóban nézze meg a csúcs teljesítményt Eriksontól. Elérhető a könyv, és ez minden van írva. És ő is bebizonyította, hogy ez csak úgy működött, hogy annál a kísérleti alanynál, hogyha az elején meg tudott már jegyezni 12 számot, akkor a következő alkalommal már egyből kezdték ezt feszegetni. Tehát nem maradtak ők sokáig benne a komfortzónába, hanem kezdte akkor a 13-14 számmal. Egész komoly teljesítményt érdekel, hogy bárki a nézők közül kipróbálja, otthon egy jó játék, hogy felolvasol a gyerekednek 10 számot, és mondja vissza, vagy a pároddal megcsinálhatod. És csak a komfortzónában történt meg az átugrás. Tehát ahhoz, hogy a 7-8-ról eljuss el te 30-40-ig, folyamatosan challenge-elték a komfortzónáját. Egyszer sem csinálták azt, hogy na jó, akkor most sokszor fogjuk gyakorolni a 10-12-t. Nem, ahogy egy picit elértek egy szintet, utána újból provokálták. Egy egyszerű dolog történik. Az agyunk mindenhez alkalmazkodik. Magyarul, ha én ugyanazt az edzést csinálom 30 évig, akkor nem lesz hatása. Ilyen egyszerű. Azt gondolhatnák most ugye a nézőink, hogy jó, de most lehet, hogy ez egy nagyon vagány dolog, hogy valaki meg tudja jegyezni 300 számot, csak akkor mi van. De ha jól értem, akkor ezek a mesterséges, a mentális erőnk ugye arra való, hogy az élet összes területén mi képesek legyünk a gyeplőt tartani. Magyarul, hogy kontroll alatt tartani a lehető legjobban, mert aztán vannak külső körülmények, vannak, ami nem úgy sikerül, de lehető legjobban vezetni a önmagam belső 100 lovát. És hogy jön össze az, hogy ezek a mesterséges utok, akár egy sportban, az, hogy te az összes unalmas, de monoton pozíciót, például egy küzdősportban rengeteg ugye kata van, vagy olyasfajta gyakorlások vannak, ami később majd izommemóriába vagy ilyen ösztönössé válik, vagy akár az, hogy ha gyakorolsz, maradjunk talán ennél, mert ez elég absztrakt dolog, hogy valaki elkezdi mentális erő tréningként gyakorolni, hogy minél több számot jegyezzen meg. Létezik, hogy ennek az egy gyakorlásnak nem az a lényege, hogy te hány számot jegyezzen meg, hanem az élet összes területére visszahat az az erő, amit ezzel megszerzel? Ez egy érdekes történet, nagyon sok esetben működik, hiszen mondjuk pénzügyi területen nem egy utolsó szempont, vagy egy tőzsdei ügynöknek, hogy mennyi számot tud fejben tartani. De hogy nem csak ez legyen, hanem hogy például
a házassága, vagy egy érték melletti kitartás, vagy egy munkába való, hogy nem adom föl. Okay. Ugyanaz, hogy edzéje ez a fajta, mert ez önmagamat kényszerítem különféle dolgokra, és ha egyszer megtanulom ezt, akkor azt ugyanúgy tudom én másfajta dolgokra abszolút, is használni, abszolút. Mert ez lenne egy nagyon érdekes kérdés. Ez a lényeg, hogy ez nem csak egy területre. Tehát mert ez rád. Hát ugyanúgy, ha most a gyerekek jutnak eszembe, hogy a gyerekek, akik sportolnak, mindenki tudja, le van írva megint 100 tanulmányba, javul a tanulmányi eredményük. Mi köze van a sportnak a tanulmányi eredményhez? Hát azért az a köze, hogy mind a kettőhöz kell az elkötelezettség és a munkabírás, meg az unalmas feladatoknak a kibírása. Tehát, hogyha te gyerekedet elküldöd sportolni, akkor számíthatsz arra, hogy jobban fog tanulni. Így megy át az egyik területről a másikra az a hozadék, amit te szereztél az adott gyakorlattal. Hát nem ezért csinálják a buddhisták ezt a sok monoton gyakorlatot? Nem ezért csinálták a mi szerzeteseink is? Tehát ennek ez a célja. És azért érdekes még egyszer ez, mert hogyha csak mesterséges úton szerezhető meg, mert az élet nem kényszerít, akkor lehet keresni olyan gyakorlati terepeket, ahol bármi ilyesmire képes vagy önmagadat rávenni, hogy te a komfortzónán kívül képes legyél önmagad uralására. Ez valójában egy önuralmi tréning. És az önuralom aztán minden másra is jó. Mindenben tudsz, a hangodon tudsz uralkodni, a szavaidon tudsz uralkodni, a döntéseidben körül tudsz nézni, elemzéseket tudsz. Ez gyorsan megy, tehát nem úgy van, hogy írsz 6 tanulmányt, hanem egyszerűen rátekintesz egy helyzetre, és másképp fogsz, mintha ösztönösen sodródnál benne. Rengeteg dolgot juttatsz eszembe, de valahol előbb-utóbb oda lyukadunk ki, hogy a megfigyelő ént be kell kapcsolnom. Tehát ne az agyam spontánkodása szerint éljem az életem, ha én tudom azt, és elfogadom azt, hogy a tudomány azért elég komoly erőfeszítéseket és bizonyítékokat hozott arra vonatkozóan, hogy az agyam oda változik, amilyen környezettel veszem körül. Hát miért van az, hogy az elit katonák olyan brutális környezetbe kerülnek, a Navy SEAL, meg ezek, akik aztán a mentális állóképesség ott kezdődik, amikor 5 napot, napi 2 óra alvással, végig kell vinni, napi 2 óra alvással, tehát az 5 nap alatt alszol 10 órát, végig kell menni menetelésen, hideg vízben, stb. Mert utána tudják, hogy az agy már úgy felkezd épülni, hogy nem tud meglepni. Tehát nekünk ez a célunk, hogy ez lehet az egyik lehetőségünk, hogyha ezt elfogadjuk, hogy az agyamat én olyan környezetbe hozom, olyan barátokkal, hogy legyünk egyszerűek. Nem mindegy, hogy kivel barátkozol. Olyan barátaid vannak, akik csak arról mesélnek, hogy hogyan nem lehet, akkor lassan az agyad azt szokja meg, hogy te is egy nem lehet ember leszel. Hogyha te meg olyan barátokkal kezdesz barátkozni, akik mind megoldásokba gondolkodnak, akkor te is elkezdesz megoldásokba gondolkodni. Ez most csak egy egyszerű példa. De ugyanez igaz, hogyha az elvált emberek egymást arra biztatják, hogy ők is váljanak el, mert milyen fantasztikus az élet odakint. Sok ilyent láttam. Rengeteg, akkor elkezdik egymást lehúzni, és mégis milyen érdekes, látod, úgy minden ilyen helyzetben odatérünk vissza, hogy a kontrollált életvezetés, az egyedüli, a modern embernek ez az átka, hogy minden tudatosan akarattal tud megcsinálni. Csak régen ezzel azért nem kellett foglalkozni, mert az élet is megerősített, plusz mindenki ugyanolyan fajta életmódot élt, olyan nagyon nem lehetett kitérni ebből, és a megerősödés. Például nem kellett egy hadseregnek külön foglalkozni azzal, hogy mentálisan megerősítse ezeket az embereket, akiket besoroztak, mert ők letették a kaszát, és felvették a fegyvert, az egy sokkal erősebb, nyilván a csapatot, sőt, ugye azt csinálták régen, amikor besoroztak egy faluból embereket, hogy azokat egybe tartották egy faluból levőket, igen, mert ők egymásért, mint eredeti közösség is, sokkal erősebben csátába tudtak menni, mint vadidegenekért. Tehát, hogy volt egy közösség és egy erő, és utána azt már elkezdték használni, de ma nem így van, hanem ma, ha beviszik a fiatalokat ilyen önkéntes képzésre, tehát most a haderő csinál ilyen ugye, önkéntes képzést, hát tartásjavítás edzéseket kell csinálni, mert nem bírják el a hátizsákot, mert meg vannak görbülve. Ezt esküszöm. Tehát, hogy de ez nagyon jó onnan indul, hogy valahogy fel kell hozni, vagy legalább olyan szintre, hogy azt mondaná neki, hogy figyelj, 5 kilométert kéne futni, az egy elképzelhetetlen távolság. Nem a maraton, hanem a 3 kilométer. És hogy
mert a modern ember, nem lenézzük ezt, hanem ebben az állapotban vagyunk, és ha nem figyelünk oda erre, ha nem kezdjük el, amit te mondasz, hogy rá kell nézned kívülről, és magadat el kell kezdeni rácba szedni. Zseniális példát mondasz, mondom is a kutatást, mert én valahogy ezt szeretem mindig megkeresni. A Roy Baumeister, Harvard professzora, tudod, mit tanulmányoz? Akaraterőt. Megjelent magyarul a könyve, meg aki nem hisz a Harvardnak, az megnézheti a Stanfordot, nekik meg megjelent a Kelly McGonigalnak. Ugyanez. A tartásjavítás, tehát magyarul az, hogy én naponta körülbelül 10-szer, mi ezt szoktuk csinálni a kollégákkal, hogy egymást hátba veregetjük, hogy most így ültél. Kijavítod, akaraterő növekedést idézett elő azoknál, akik ezt rendszeresen csinálják. Tehát nagyon jó, amit mondtál, hogy a katonaságban ott kezdődik, hogy a tartásom, mi a karatéban is ott kezdtük, hogy a tartásom ne legyen egy hanyagtartás. És az irodai munka, meg az, hogy egész nap a gép előtt vagyunk, az egy hanyag és életellenes tartásra kényszerít rá, vagy evolúció ellenes tartásra kényszerít. Tehát ott kezdődik, nagyon jó példát mondtál, a tartás. És olyannyira igaz, ugye, mert az előbb mondta, hogy visszahat minden, amit fizikai szinten csinálunk, visszahat a szellemre, és visszahat az idegrendszerre, hogy a Tony Robbins, aki az egyik legnagyobb ilyen coach a világon, ilyen stadionokban sokat tanultam tőle. Én is, és ő azt mondja, hogy ülsz ott az ő képzésén, de állj fel, és a felállsz így, és megcsináltatja veled, és húzd ki magad, és emeld fel a fejed, figyeld meg, hogy belül milyen érzésed van, hogy az érzés változni fog, hogy elkezd bizseregni valami, ha meg így vagy, akkor olyan érzés, ha lefekszel egy ilyen fotelbe, és úgy vagy, és úgy éled az életed, akkor olyan érzésed lesz. Sőt, azt mondja, hogy nincs jó kedved különösebben, de kezdjél erőltetetten mosolyogni. Így van. Visszahat. Mosolyogni kezdesz erőltetetten, és egyszer csak elkezded érezni, hogy butaságnak tűnik, de milyen érdekes, megcsinálták, hogy... megint mondom, a kísérletet megcsinálták azt diákokkal, hogy vegyenek be egy tollat, így, és ezt gyakorolták, és jobb kedvük lett utána. Felmérték kérdőívekkel, azokat nem mesélem el. Tehát maga az, hogy egy tollat betett, ez amit te mondasz, hogy egy nevetséges, de egy mesterséges mosoly is tud segíteni. Persze, hogy a spontán mosolyra szeretnénk törekedni, ami igazi, valós érzelemből fakad, de mintsem a búvalbéleltség. Tehát az, hogy abból ki kell jönnöd. De ennek az egésznek van egy feltétele, és az jutott most eszembe, hogy hallgatlak, hogy 3 szintet különböztet meg az idegtudomány és a pszichológia, hogy van a szociális elme. Arra reagálok, ami engem ér. Tehát, hogy oda hívnak, oda megyek. Tehát van is erre jó székely kifejezés, ez ilyen-olyan ember. Tehát Lityi-lötyi. Ez a lityi-lötyi ember, ezt kerestem. Tehát, hogy ez a szociális elme, műnyelven, a tudomány nyelvén leírva. A következő fázis az az önirányító. Tehát akik már azt mondja, hogy hát én azért főnök vagyok, én tudom, hogy mi a dolgok, kiadom a feladatokat a kollégáknak, stb. És elég sokan eljutunk erre a szintre. Van egy harmadik szint, ez az önmegfigyelő elme, az önátalakító elme. Tehát amiről beszéltem a legelején, akkor már tudom, hogy olyan környezettel veszem magam körbe, hogy arra pozitívan tudjak reagálni, fejleszten, stb. Tehát ezt a 3 érdemes, hogyha mentális állóképességről beszélünk, akkor én azt tudom javasolni, hogy térjünk el a sima szociális elme szintjéről, hogy csak lereagálok bármit, tehát, hogyha édességek kínálnak meg, jó, akkor megeszem. Ha chipszel kínálnak meg, azt eszem meg. Ha borral vagy pálinkával, azt fogadom el. Miért kell ezt nekem elfogadni, amikor ez nem az én bizniszem? Tehát, hogy nem az én életemet szolgálja, és itt megint visszatérünk ahhoz a paradoxonhoz, hogy ma, amíg régebben a dopamint, ami arra szolgált, hogy az élelmet keressük, a kívánatos párt keressük, és az egy mozgásra kényszerítette az emlőst meg az embert, azt ma meg tudjuk szerezni a dopamint olcsón. Tehát mesterséges eszközökkel. Egy jó chipszel meg egy sörrel megvan neked a dopaminod, és nem kell se edzened, nem kell sem egy hölgyel megismerkedned, semmit nem kell csinálni, csak eltompítod magad. Tehát ez az egésznek, erről megint megjelentek könyvek, az Anne Lemke írt erről a dopamin generáció, azt hiszem, hogyha jól emlékszem a könyvére. Tehát, hogy oda lyukadunk ki, hogy ha nem vesszük körbe magunkat, ha nem megyünk az erdőbe, ha nem sétálunk, ha egész nap, mint droidok nézzük a PC-t, a laptopot, meg bármit, ha a PlayStation-nal nyomogatjuk egész napunkat így, akkor egyszerűen az agyunk erre fog
szocializálódni, és azt mondhatná valaki, hogy hát de akkor ez az jó evolúció. Nem, az a probléma, hogy nekünk van egy 200 000 éves evolúciónk, és 200 000 évig természettel birkoztunk, és most hirtelen kezdtünk 20 éve, konkrétan mondjuk, hogy milyen 30 éve komputerizált világban élni, és ez nem, az ad egy belső feszültséget. Ezért járnak az emberek állandóan pszichológushoz, önismereti klubokban, mindenhova, keresik, hogy hogyan lehetne azt az ürességet betölteni. Egyszerű, el kell menni egy kemény edzésre, vagy valami gyakorlást kell csinálni, és az üresség csak úgy telik be. Tehát a valóság tudja betölteni az embernek az önvalóját, mert egyszerűen nincsen más. Ez elektronikusan nem betölthető, holott a dopamint megtermeli, tehát azt a fajta kábítószert, amit újra és újra és újra kérünk egy löketet, vagy ez az öröm ugye hormon. Az az endorfin, de oké, a dopamin meg az endorfin, mind a kettőt. Nem lesz ebből boldogság, csak ilyen örömök lesznek belőle, vagy ilyen jó érzés. Csak aztán azt is hozzászokik a szervezet, és már nem tud többet termelni, és ezért ürül ki a világa, mert egyszerűen nem fog tud több dopamin termelni, több endorfin termelni, és ha hozzászoksz ahhoz, akkor már csak ott tudna, hogyha kimész és valami másképpen termeled. Ez belülről előállítható, csak melós előállítani. Tehát van egy olyan könyv, ezelőtt 20 éve jelent meg, az ingyen betépni. Azt is javasolom fiataloknak, meg bárkinek. Van benne kb. 100 technika, hogy hogyan tudok én úgymond betépni, ahelyett, hogy jól berúgnék vagy beszívnék. Az a sauna például, bungee jumping, extrém sport megint bejön, amikor már olyan szintig széthajtom magam, hogy az ájulás szintén vagyok, utána meg fogod érezni azt, hogy egyszerűen egy kábult állapotba kerülsz. És az egészséges mámort az emberiség régóta keresi, az extázist. Tehát kilépni abból, ami a megszokott, az állandó pénzkeresésből, vagy ezekből. Tehát ez úgymond jogos az igény, csak jogtalan a kielégítési mód. Hogyha ezt olcsón és semmit téve csinálod, mert olyan kielégítése is lehet, ami téged magát olyan emberré tud tenni, aki az életét tudja irányítani. Én azt gondolom, hogy mindenkinek vágya, hogy jobban irányítsa az életét, hogy sikerei legyenek. Egy dologgal most azért szeretném lezárni, hogy talán egy kicsit meg tudtuk érinteni ezt a témát, mert látszik, hogy itt kell egyfajta belső elköteleződés. Ebben a műsorban inkább a vágyat akartuk felkelteni, és egy picit talán megalapozni, hogy miért fontos ez kinek, és hogy vannak rá jó módszerek. Lehet, hogy mi is tovább fogunk foglalkozni, majd írjatok kommenteket, hogy van-e igény arra, hogy akár a tréningeket, vagy bármit. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, mert ez a párkapcsolathoz, a házasság megtartásához, a gyerekneveléshez, az értékek melletti kiálláshoz, az életed végigviteléhez, a terveidnek a megvalósításához mind-mind kell. És még csak egy dologra szeretnék visszatérni, mert ez nagyon fontos lehet, hogy sok ember úgy érzi, hogy de ő mire alapozza ezt, vagy van neki egyáltalán, merő se erre, se arra, se amarra, nem egy megpróbált világ. A megpróbált ember tudja, mire alapozza a saját életét, és a StrengthsFinder-re akarok kitérni, hogy van egy nagy kutatás, amit a Gallup csinált, és egy tesztet, ez egy StrengthsFinder, az a neve, tehát erősség, ugye, igen, ilyen találó. Ez bárki kitölti, a világ 2 millió embernek, a 2 milliós igazi, hogy mondjam, csúcs teljesítő embernek az erősségeiből szedték össze 34 darab erősséget, amit ők definiáltak. Ez egy hatalmas kutatás. És egy olyan teszt van, amiből megmondja mindenkinek a saját 5 erősségét, hogy mindenkinek van 5 erőssége. Azért érdemes, ez pénzért van, nem kapunk semmilyen jutalékot, csak nekem is nagyon fontos volt 20 évvel ezelőtt, amikor kitöltöttem ezt, hogy mindenkinek van 5 erőssége, mert ez meg fogja mondani, hogy neked is van 5 erősséged, mindenki másnak, és elkezdheti, hogy ha már van, amire alapozni, akkor már csak egy belső erő kell, hogy azt elkezdje használni. És ez a mentál tréning az az, hogy akkor lesz nekem belső erőm arra, hogy amire, ha van nekem képességem, akkor azt tudjam kihasználni. Rég beszéltünk, rengeteg dolog jut így eszembe már, mint így mélyebben, hogy az első az, hogy, és még egy tesztet behozok én, a Patrick Lencioni-nak van egy magyarul megjelent könyve, a szupertehetségek, szuperképességek vagy szupertehetségek, és a lényeg az, hogy van egy teszt, Working Genius, ugyanezt csinálja, annyiban jobb egy picit, vagy lehet, hogy másabb, hogy ez a munkavégzéshez hasonló csúcserősségeimet találja meg.
Tehát megmutatja azt, hogy én egyáltalán egy ötletelő ember vagyok, egy mérlegelő ember vagyok, egy csapatépítő ember vagyok, egy lelkesítő vagyok, vagy éppen egy kitartó ember vagyok, aki a projektmenedzsmentben nagyon jó. Tehát ezt de mindenki valamilyen olyat nem fog, aki kitölti ezt a tesztet, nem lesz olyan, hogy hát én semmilyen se vagyok. És ha már valamilyen vagy, arra lehet építeni, sőt nem csak te építhetsz, hanem az összes ember körülötted építhet arra, hogy te valamilyen olyan vagy. Azt tudnám, nem tudom, hogy mennyi időnk van, de az jut eszembe, hogy ott van az egyik fő probléma, hogy elvették a hitet az emberektől, és nem a vallásos hitre gondolok most, hanem hogy az életerődbe való hitet. Tehát én azt a modellt, amit alkalmazok, és nagyon sok embernek ezzel tudtam segíteni, olyanokon is, akik évekig tartó pszichoterápiából nem tudtak helyrejönni, mert csak mind okoskodással akarták megjátszani. Ezt nem lehet fejben megcsinálni. De amikor én be tudom egy embernek bizonyítani azt, hogy neked olyan életerőd van, amikor az anyukád létrehozott, és azon a traumán átestél, akkor te sírva és a levegőt, az oxigént kérve jöttél a világra, de nem nyafogva azért, hogy jaj, olyan unalmas, olyan nem is tudom, hogy hol vagyok. Tehát, hogy megvan egy alapvető életerőnk, amit a különböző, az hosszú lenne, az órákat lenne, hogy csúnya szó jutott eszembe, elrontották, vagy hagytuk, mindegy. Tehát van egy olyan alapéleterő. Megfogyatkozott közben. Vannak még jobban leíró szavaim is erre, csak most nem mondom el. Tehát, hogy van egy alapéleterőd, azt ne engedd oda senkinek, hogy azzal bánjon. És ezt meg tudod tenni, ezért hoztam be a Navy SEAL-nek, a David Gogginsnak az egyik könyvét, a támogatóként, és a HVG-vel kiadtuk, hogy legyen egy kis reklám, a Nincs hatalmad fölöttem. Tehát minden emberben megvan ez, aki megszületett, és nem halt bele a szülésbe. Annak mindenkinek megvan az az életereje, amivel bánni kellene. Amit nem szabadna hagyni sem a politikusoknak, sem a médiának, senkinek, hogy elvegyen, hogy téged abba elbizonytalanítson. Abba az egyetlen egyben nem szabadna kételkedjél. Kételkedjél te minden másba, kételkedj abba, amit én mondok, vagy amit te mondasz, vagy bármibe, szerezd meg utána annak az objektív bizonyítékait, hogy jogos a kételkedésed, de abban ne kételkedjél, hogy van egy életerőd. Hogyha ezt megcsináltad, akkor utána egy olyan önbizalmad, az önbizalmadnak lesz egy mély belső forrása. Nem egy ilyen kívülről szerzett, most a hollywoodi nagy tragédiák jutnak eszembe. Miért roppannak ezek össze? És ott van, hogy mindene megvan. Siker, nők, pénz, csillogás, mindene megvan, és megy a falnak, hogy vágja fel az ereit. Mert nincsen meg az a belső életerő, amit, hogyha valaki... Engedett elfogyni. Így van, tehát elfogyott, és onnantól és belekavarodunk akkor ugye abba a kérdésbe, hogy én nagyon elkülönítem az, hogy mi az, hogy önbecsülés, ennek az életerőnek a megbecslése, ennek az életerőnek a magamba való áramoltatása, hogy az előbb csináltad egy testgyakorlás által, és mi az, hogy önértékelés, ami egy gondolat, egy vélemény. Nekem is lehet, neked is lehet valamilyen gondolatod, de az ne hagyjuk, hogy a gondolataink megbolondítsák az életerőnket. Erre megy ki az egész biznisz. Tehát, hogy ezt helyre tudom hozni, hogy nem a gondolatok, a vélemények, a hülyeségeknek a hatására elgyengítem magam, akkor helyreáll az önbecsülésem, helyreáll az önbizalmam, és akkor az önértékelésem, az lesz egy mérsékelt, pozitív önértékelés, reális önértékelés, ami azt jelenti, hogy nem leszek gőgös, és nem leszek egy nyafogó. Tehát a kettő között megtalálom ezt a történetet, csak ezt körülbelül 5 alkalommal meg tudjuk építeni bárkiben. És ebből származik az az ember, aki cselekszik, és a cselekvésnek gyümölcsei lesznek, és a gyümölcseiből ő tudja, hogy ő kicsoda, mindaz, ami sikerült. Persze 100 cselekvésből lehet, hogy csak 80 sikerül, a 20-ból tanul, 80, mindig a többség sikerülni fog, a kevesebb meg muszáj, hogy ne sikerüljön, hogy tanuljunk is belőle, nincsen, hogy mindig minden sikerül, de az egész egy aktív életté válik, ami rengeteg boldogságot hoz. Tehát ez a célja is egy kicsit a Tisztító Tűz podcastnek, hogy a cselekvéshez keressük az erőt és az igazságot, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy ezt meg tudtuk érinteni. Még folytatjuk ezeket a témákat, mert van még olyan téma, ami neked a szakterületedbe esik, úgyhogy köszönöm szépen, hogy együtt voltunk. Aki nem tette volna, iratkozzon fel a csatornára. Kommenteljetek esetleg, meg lájkolgassatok. Ez egy fura kérés, de az algoritmus, tehát a YouTube algoritmusa, ha minél több komment meg lájk van, annál jobban mutatja másoknak is. Tehát az algoritmus ezt szereti, tehát nem én vágyok dopaminlöketre. Én arra vágyok, hogy hát ha gazdagabb lesz az életünk, és jobban tudjuk tartani a gyeplőt, és egy olyan közösségé válunk, akik tesznek a környezetükbe, és erről fogják őket felismerni. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltunk, és hajrá!